Somebody call me, tell me I'm alright. Somebody call me, I'm afraid of the night. I heard the rumble of thunder, I shivered when the wind blew. I know in my heart there's a storm coming through. Somebody call me, I'm here all alone. Na, sziasztok! 650 kilométert lenyomtunk ma, reggel 9-kor indultunk, most este 7 óra van. Itt vagyunk Padovában, voltunk itt már 2 évvel ezelőtt egyszer, ez egy egyetemnek a parkolója, pénteken este van. Úgy tűnik, hogy ilyenkor ez a parkoló hétvégén üres, mert hiszen a diákok hazamennek. A lényeg, hogy Olaszországban vagyunk, egy hetet fogunk eltölteni. Itt a cél Firenze, Pisa és Bologna, és ha minden igaz, akkor még a Ducati múzeum és gyárlátogatás is bele fog férni. Holnap indulunk tovább Firenzébe, ma nem fogunk semmi más csinálni, mert már este van és rohadtul kifáradtunk, szóval holnap Firenze, ott találkozunk, úgyhogy ha érdekel a mostani utazásunk benneteket, akkor tartsatok velünk most is. Somebody call me, I'm staring at the telephone, I heard her whisper goodbye. Now my tears run true, I know in my heart there's a storm coming through. Yesterday my eyes were dry, sun was shining, not a cloud in the sky. I said don't go, she said I can't stay. Now the storm's coming through, gonna watch me away. Nagyon érdekes, mintha mindenki ilyen múzeális biciklikkel akarna járni, gyakorlatilag végtelen bicikli van itt a városban, és mind ilyen legalább 30-40 éves, és ezzel járnak, de mindenki. Na, jó reggelt kívánok! Egy nyugodt éjszakát töltöttünk Padovában az egyetem parkolójában, és 3:49 körül elindultunk, a mai célpontunk Firenze, 220 km körülbelül, azt remélem, hogy 3 óra alatt lenyomjuk így a lakókocsival is, és akkor délután pedig firenzei városnézés, aztán majd eldöntjük, hogy maradunk-e még ott, vagy egy nap elég belőle, ezt meglátjuk. A lényeg, hogy a mai napon egy Firenze nevezetességei túra, tartsatok velünk! Yesterday my eyes were dry, sun was shining, not a cloud in the sky. I said don't go, she said I can't stay. Now the storm's coming through. Csak egy megjegyzés, gyorsan bejöttünk itt az autópályán tankolni, és nekem nagyon fura, hogy csak egyféle dízel van, de egyébként Szlovéniában is ez volt. Én amúgy ebbe a kocsiba prémiumot szoktam tankolni, de egyszerűen itt Olaszországban is csak egyféle van. Nem megy vele rosszul a kocsi, de nekem minden esetre furcsa. Call me, tell me I'm alright. Somebody call me, I'm afraid of the night. Ez már Firenze, még 1 kilométer, egy
iskolának a parkolójába megyünk elvileg, most szombat van, úgyhogy elvileg üres, a Park Fortnite alkalmazásban találtam, remélem, hogy jó lesz, aztán utána városnézés. Egy eléggé kicsi parkoló, úgyhogy a lakókocsival csak úgy tudtunk beállni, hogy leakasztottuk, és így a moverrel betaladtam, és mellé álltam a kocsival. Viszont annyira szűk ott a parkolónak a bejárata, ott vannak ilyen vaskorlátok, hogy sikerült egy kicsit meghúznom a lakókocsinak az oldalát. Hát ilyen harci sérülések benne vannak a pakliba, mert túl nagyra akartam venni az évet, hogy be tudjak fordulni a szűk parkolóba, és ezért sikerült az út szélén lévő korlátba belehúzni. Na mindegy, a lényeg, hogy most indulunk, és megyünk egy kis kört itt Firenzébe, és valószínűleg majd még holnap meg egy még nagyobbat. Na és hát innen a lakókocsitól kb. Egy 50 méterre pedig már itt van az Arnó folyó, és arra velünk szemben pedig a történelmi belváros. Egy olyan 500 métert jöttünk eddig, és kb. Még egy másfél kilométerre van, tehát innen már látszik a Székesegyháznak a kupolája. Most először oda megyünk. Ez a parkolóhely ilyen szempontból is jó, hogy eléggé közel van a belvároshoz. I heard the rumble of thunder. I shivered when the wind blew. I know in my heart there's a storm coming through. I heard her whisper goodbye. Now my tears run true. I know in my heart there's a storm coming through. Ez meg vajon mi a fene? Nem is tudod megállapítani, hogy melyik a hátulja meg az eleje. Firenzei dóm, az Európa harmadik legnagyobb temploma. Bemenni sajnos nem fogunk, mert ott hátul kezdődik a sor vége, itt a kanyarba elkanyarodik, és ott arrafelé van valahol a bejárat, tehát ez azt jelenti, hogy minimum egy 150 méteres sor van most, június 1-je van, ez még elvileg nem is a csúcsnyári szezon. Egyébként be is lehet menni, meg egyébként a kupolába is fel lehet menni, sajnos ezt nem fogjuk megtenni, de azért körbejárjuk. Szalonna! Hey. És a dombnak a fala végig ilyen piros, fehér, zöld mintás, és olyan messziről van olyan része, amit éppen felújítanak, mintha festve lenne, de itt látszik, hogy ez nem festve van, hanem egyszerűen ilyen különböző színű márványkövekből van összerakva, és az adja az egész mintázatot.
baromi jó. És egyébként nem tudok megjegyzés nélkül elmenni a dolog mellett, hogy aki játszott az Assassin's Creed 2-vel, annak Firenzéről, vagy Firenzében szinte mindenről az jut az eszébe, hogy onnan föntről a kupola tetejéről is hányszor ugrottam le Ezio Auditorét irányítva. Egyébként ez a Santa Maria del Fiore székesegyház Európa 4. legnagyobb temploma, 1420 és 34 között készült el teljesen, a kupolája is, és egyébként 107 méter magas a kupola, amint láthattátok, már az előbb is óriási sorok állnak a bejáratnál, úgyhogy sajnos bentről nem fogjuk tudni megnézni. De egyébként kintről is nagyon jól néz ki, meg tényleg az őrület, és nekem az nagyon tetszik az Assassin's Creed játékokban, hogy tényleg úgy meg van csinálva a játék, hogy amikor a valóságban ott jársz azon a helyszínen, akkor így tényleg megdöbbentő, hogy mintha egy olyan helyen járnál, ahol lettél volna már a valóságban, pedig csak a játékban jártál ott. Nekem ez hatalmas élmény. Nagyon durva, hogy mennyien vannak. Ez most egy üresebb utcaszakasz, mert egyszerűen nem is tudtam volna dumálni, nem hallottátok volna, az előbb elindítom, de egyszerűen hihetetlen, hogy micsoda tömeg van. Aki az Assassin's Creed-del játszott, hát ez mennyire ismerős helyszín már, és tényleg az a durva, hogy a játékban ugyanígy néznek ki ezek a helyszínek. Szintén ismerős lehet az Assassin's Creedből a Palazzo Vecchio, ami a 12. században épült, és több száz éven keresztül a Mediciek, a firenzei nagyhercegek otthona és palotája volt. És itt egyébként a híres Dávid szobornak a másolatát lehet megtekinteni a palota előtt. De nézd meg itt is az ember áradatot, tényleg nagyon sokan vagyunk, nagyon. Van, aki ezt szereti, én annyira nem, a kutyák meg főleg nem.
És egyébként meg itt a palota mellett egyből itt van a híres Uffizi képtárnak a jegypénztára tulajdonképpen, és itt mögöttem pedig látsz egy kis hidat, ami a palotát köti össze a mellette lévő épülettel. Ez azért nagyon durva, mert tulajdonképpen arrafelé itt az épületek, fönt az épületek valahányadik szintjének a magasságába egy olyan titkos útvonalat alakítottak ki annak idején a Medici hercegek, amelyen keresztül innen a palotájukból egészen az Arno folyó túloldalán lévő másik palotába, ami innen 500 méterre vagy 1 kilométerre van, egészen odáig végig az épületeken belül lehetett menni. Majd látni fogjátok, hogy a Ponte Vecchio, az egyik leghíresebb híd, az is be van építve, és ott is fönt az épületek valahányadik szintjén folyamatosan folytonos volt ez az ilyen rejtett titkos útvonal, hogy a herceg úgy tudjon átmenni a folyó túloldalán lévő egyik palotájából a másikba, hogy ne kelljen közben lemenni a földszintre a pornéphez, hanem tulajdonképpen titokba át tudjon menni. Ponte Vecchio, a Firenze legrégebbi és a világ egyik leghíresebb hídja, 1334 vagy 35-ben épült, azóta áll, ez nagyon durva. Egyébként a régen hentesek, cserzővargák, kovácsok dolgoztak rajta, amint látod, így végig be van építve, és aztán egy idő után az aranyművesek vették át itt az uralmat, és egyébként azóta is ötvös műhelyek vannak itt az oldalához hozzáépített kis épületekben, és egyébként az Assassin's Creed 2-ből ez is egy meglehetősen ikonikus helyszín, mindjárt átmegyünk rajta, de iszonyatos itt is a tömeg, nézd meg! Na, jó reggelt kívánok! Harmadik napunk, vasárnap. Még mindig Firenze, itt a háttérben meg a folyóparton egy horgászverseny van, és valószínűleg most fújták le, ez volt a Doda. A lényeg, hogy Firenzének találtunk még olyan részeit a térképen, meg olyan látnivalókat, amik tegnap nem fértek be, úgyhogy azokat ma megnézzük. Az éjszaka egyébként nem volt annyira nyugis, mint én reméltem, mert még este 8 körül hallottunk a folyó túlpartjáról egy koncerthangokat, és akkor átmentünk megnézni, hogy mi is történik. Viszont ez még csak beállás volt, és jóval később kezdődött a koncert, úgyhogy azt nem vártuk meg, hanem hazajöttünk, lefeküdtünk aludni, és abban a pillanatban elkezdődött a koncert, és majdnem éjfélig tartott. Úgyhogy nehezebben aludtunk el, mint reméltük, de hát ilyenek vannak, amikor az ember
nyilvános helyen próbál aludni. A lényeg, hogy most viszont még ma is Firenze, gyertek velünk ma is! Nem lefújás volt, még csak most indul, valószínűleg 9-től lehet majd horgászni, itt ülnek sorba 3 méterenként, mint a verebek. Palazzo Pitti, ez a folyó déli partján található, a 19.-20. század elejéig a firenzei uralkodók rezidenciája volt, egyébként a 15. században épült, és most pedig itt egy híres képtár működik többek között, például Raffaello, Bartolomeo, Tiziano, Dürer és egyéb meglehetősen ismert festők műveit lehet itt megtekinteni. Már most látszik, nem tudom itt a távolban mennyire látod, hogy már most egy ilyen 30 méteres sor áll, nincs még 10 óra. Na és akkor itt vannak a jegyárak meg a szabályok, egyébként egyre nő a sor a bejáratnál. Az alap sajnos itt is, hogy a palotába a kutyával nem szabad bemenni, de ami számomra meglepő, hogy itt a palotához tartozó hatalmas parkba, a Boboli Gardenben se szabad bemenni kutyával. Egyébként amúgy az olyan jegy, ami a palotába és a parkra is érvényes, az 22 euró per fő, mivel kutyával nem szabad, ezért ezt most mi kihagyjuk. San Miniato al Monte bazilika, ez egy olyan ókori szentély helyén áll, így fent az Arno déli partján egy hegytetőn, ahol a Szent Minias ókori szent ereklyeit a legenda szerint eltemették. Egyébként ez a firenzei legtöbb látványossággal ellentétben bent is ingyenesen látogatható, de valójában a nagyon jó panoráma miatt jöttünk föl ide, de természetesen azért belülről is megnézzük.
egy szinten lejjebb, ahol már autóval is könnyű feljönni, hát ott mennyivel többen vannak. Azért ez nagyon jellemző itt is, de a világon mindenhol, hogy az emberek többsége azért autóval jár kirándulni is. És itt a hegytetőn ismét egy Dávid szobor másolat, ez bronzból, ez a város nagyon büszke arra, hogy ennek a szobornak az eredetie is itt van náluk. És persze egy kis szuvenír nélkül, hogy is képzelhetné el egy turista nyaralását, úgyhogy van bőven. Na, mai napra a kirándulásból ennyit, néhány észrevétel a firenzei, meg úgy általában az olasz közlekedésről. Egyrészt, hogy a zebrán nagyon-nagyon alaposan körül kell nézni, mert egyszerűen föl sem merül bennük, hogy elsőbséget adjanak neked, mint gyalogos, csak akkor állnak meg, hogyha muszáj, mert leléptél előjük és fizikailag elütnének. A másik, hogy iszonyatosan sok ilyen 200-300-as robogó van a városokban, mindenhol biciklivel meg robogókkal közlekednek, nézd meg. Rengeteg van, és ezekkel úgy mennek, mintha nem lenne holnap. Egyszerűen bent a városba is, ha kell, ha nem, ha zöld, ha piros, ha van hely, ha nincs, mindkét oldalról kerülve az autókat, meg egymást, meg mindent. Hogy egyszerűen nem értem, hogy lehet az, hogy itt a 2 nap alatt egy motoros balesetet se láttunk, mert egyszerűen ez hihetetlen, hogy tehát nagyon kell figyelni gyalogosként az utakon, és ráadásul itt most pont nem, ez egy ilyen kivételes útszakasz, de általában ezekben a történelmi belvárosokban nagyon keskeny a járda, és gyakorlatilag csak arra elég, hogy így elugorjál az autók meg a robogósok elől, ha éppen nincs tele a járda rajtad kívül más turistákkal, úgyhogy minden esetre baromira figyelni kell folyamatosan, főleg így kutyával, ugye mi meg még több helyet foglalunk, úgyhogy óvatosnak kell lenni. Még mindig a harmadik nap, vasárnap, átjöttünk Bolognába, délután 5 óra van, egy órát álltunk a dugóba, meg egy kicsit el is tévedtünk, mert rossz helyen hajtottam le. Na mindegy, az a lényeg, hogy átjöttünk egy ilyen nagy bevásárlóközpont, nagy és szemmel láthatóan eléggé kihasználatlan parkolójának az egyik túlsó sarkába álltunk be. Remélem, hogy itt nem fogunk senkit zavarni. Mint mindegyik helyet, ennek a GPS koordinátáit is be fogom tenni a videó leírásába, meg majd elmondom utólag, hogy nyugodt éjszakánk volt-e és itt is megtűrtek-e. Eddig mindig az volt a tapasztalat Olaszországban, hogy ha olyan helyen álltunk meg, ahol mi nem zavartunk senkit, akkor tulajdonképpen minket se zavartak. Volt olyan, hogy a rendőrök posztoltak velünk szembe egy 100 méterre, ott Veronába 2 napot ott töltöttünk, és egyáltalán nem foglalkoztak velünk, úgyhogy itt azért lazán veszik. Ma már nem nagyon fogunk semmit csinálni, most itt körbenézünk a környéken, azt szerintem nem mutatom nektek, viszont holnap pedig Bologna városnézés, akkor tartsatok majd velünk ismét.